Arany János, ötödik László. Sűrű setét az éj, dühöng a déli szél. vár magas tornyán az érckakas csikorog élesen. Ki az? Mi az? Vagy úgy? Fordulj be és aludj, uram László király. A zápor majd eláll, az veri ablakod. A felhő megszakad, nyilás a tűz, patak. Zúgó sebes özönt a részcsatorna önt Budának tornyiról. Miért szúg a tömeg? Kívánja eskümet? A nép Uram király csendes, mint a halál, csupán a mennydörög. Megcsörren a bilincs, lehull, gazdája nincs. Budafalán arab egy-egy arab ereszkedik alá. Tépi, a hunyadi két fia! Uram, uram, ne félj! László, tudod, nem él, és a gyermek, az fogoly. Milyen a vár alatt vonul egy kis csapat. Olyan rettegve lép, most lopja életét Kanizsa Rozgonyi. Kettőzni kell az őrt, Ki vált Mátyás előtt? Mátyáshoz itt maradt, hanem a többi rab. Nincsen, uram, sehol! a felhő kimerült, a szélvihar elült. Lágyan zsongó habok ezer kis csillagot rengetnek a Dunán. El, még lehet szabad, cseföldön biztosabb. Miért te félelem? Hallgat minden elem ég föld határa közt. Az alvó aluszik, a bújdosó buvik. Ha zörren egy levél, poroszlót jőni vél, Kanizsa, Rozgonyi. Messze még a határ, minden perc egy halál. Legitten átkelünk, ne félj, uram, velünk a gyermek, a fogoly. Az alvó felvirad, a bújdosó riad, szellő sincsen, de zúg, felhő sincsen, de búg, s villámlik messziről. Hogy? Ó, adj nekem hűs cseppet, hű csehem. Itt a kehely, így áll, uram László király. Enyhít, még épp a sír. Állj meg, bosszú, megállj! Cseföldön ül a rab. Cseföldben a király mindig is ott marad de visszajő a rab.